Mansfeld. Egy fiú, aki soha nem adta meg magát. Egy kis huligánbanda hőbörgés az egész. Most én jövök. Megeszem a fejem, hogyha ezt nem nekünk csinálja. A Kádár elvtárs rám telefonál, hogy van, bárányos elvtárs? Hogy áll a Mansfeld ügy? Mit mondjak neki? Hát ez? A többiek? Velük mi van? Ne a többiekkel törődj. Nézzen a szemembe, fenyő! A Szaltner szemébe nézek, még a segge lyukán is kilátok. Erőt, egészséget! Az anyukám azt mondta, erre van valahol. Kezeket fel. Márciusban újra kezdjük. Igaz? Azt tudtad, hogy vannak olyan csillagok, amik már nincsenek is? Egy fiú a többiekért. Egély, kérdezel valami hülyeséget, te pedig addig mögé kerülsz. Kádár elvtárs saját kezébe. Egy fiú mindenki. Gyerekek voltak. Egy fiú, aki soha nem adta fel. 17. Jövő év márciusában lesz 18. Ruszkik haza! Az igazat, ha kérhetem, saját érdekében ne ezen a tárgyaláson akarja elmondani. Isten, elég! Viszontlátásra. Viszontlátásra. Az én fiam nem ölt meg senkit. Én nem tudnék diszidálni. Nem a fenét. Nem tudom miért, de érzem, hogy nem tudnék. Szeptember 14-től a mozikban. Mansfeld.